Mi minden történt a Totál Dráma szigeten? A versenyzőknek le kellett győzniük a legsötétebb félelmeiket. Nem mindenki járt sikerrel, de mások felülkerekedtek önmagukon. Egy döbbenetes csavarral Tyler cserben hagyta a sügéreket, mikor túl nyuszi volt ahhoz, hogy szembenézzen a csirkékkel. Állat? És ennek következtében Tylernek annyi volt. A sügérek ismét alul maradtak. Le tudják dolgozni a hátrányt. Még kiderül a Totál Dráma szigetén! Király a tábor, a hely sirály, a kaja gáz, de az sem fáj. Ha az a kérdés, hogy mi lennék, már habozás nélkül felelnék. Vár engem is vár a hírnév. Ragyog a nap és hűs a víz, itt soha másba meg nem bíz. Nem kell magad senkinek kiadni, utolsónak lenni. Mert vár engem is vár a hírnév. Híres akarok, híres akarok, híres akarok lenni. Híres akarok, híres akarok, híres akarok lenni. Totál Dráma sziget. Sügérek, hörcsögök, a mai feladat egy igazi nyári táboros élmény. Egy csónaktúra! Át kell levezni a kenukkal a tavon keresztül a Csonti szigetre. Amikor odaértek, át kell emelni a kenukat a sziget túlsó oldalára, ami cirka 2 órás út keresztül a rejtelmes, sűrű dzsungelen. Mit kell átemelni? A csónakokat! Azaz, gyalogolsz velük. Amikor átértek a sziget túlsó oldalára, mágiát raktok, amit én fogok értékelni. Az a csapat, amelyik előbb ér haza és teszi le a kenuit a parton, elképesztő diadalt fog aratni. Mozgás, táborlakók, előre! Várjatok, valamit elfelejtettem. A legenda szerint, ha bármit elhoztok a szigetről, átkozottak lesztek. Örökkön, örökké! Állati! Elátkozott sziget? Jöhely! Nos, elő a kenukat és mókára fel! Király! Mit hagytam ki? A kenukat! Evezőtársat kellett választani. Ideje volt, hogy beinduljak. Hát 5 percre kettesben maradhatnék bennel. Tudtam, hogy férfias bájom elbűvölni. Gyerünk, Ben! Te meg én! A nyílt vizen mit mondasz? Velünk kell tartanod. Jól van, de én kormányozok. Jobb már nem is lehetne. Igen, igen, igen! Ez annyira menő. Cody, mint egy idegesítő kis testvér, mint egy nagy idegesítő öcsisaj. Trentre nem maradt esélyem. Figyeld a technikát! 87. rész Csiroki vagyok, amiből az következik, hogy a törzs bármikor hajlandó lenne elismerni. Reméljük holnap is. Courtney, leszünk társak? Öcsém, azt hittem Bridget meg én jóban vagyunk, de most már úgy tűnik, mintha átnézne rajtam. Nem! Ez tök jó! Hey Jeff, nyomjuk együtt? Baromira! Te figyelj! A kenuk fel tudnak borulni? Nem, a kajakra gondolsz.
Ha csak nem lesz durva a víz. A víz tud durva lenni? Ó, persze. Néha teljesen ki lehet akadni, ha kint vagy. 8 évesen a bratyom rávett, hogy ugorjak le a magasugró deszkáról. Be voltam tojva, de mentem. Hogy ne nevezzenek Nyusszinak? Fenékre estem. Jobb, mint hasast ugrani, nem? Frászt! A naci úgy felszaladt a hátsomba, hogy kórházban kellett kihúzkodni. Új szót is találtak ki rá. A nagy valakas. Azóta rettegek hát a víztől. Nincs semmi vész. Elbírom. Ne is segítsek? Ne! Tökél az is. Nem lesz semmi gáz. Soha ne fogd vissza magad! Ha a víz nem elég tiszta! Ez cinkes! Felkészülni? Vigyázz! Evez! Ezért még jó pár dühös e-mailt kapok. Szóval nem akarnál randizni? Nem. Mondjuk péntek este? Nem. Nekem még a szombat is jó. Mit szólsz hozzá? Én nem randizok veled. Soha. Oké, jó. Vágom. Akkor a vasárnap se játszik? Billy! Oké. Talán még nem készült fel Cody mesterre. A benszülöttek okítottak, hogy kell rendesen megfogni és megfőzni a krokodilt, akár csak a koalát. Nem illegális megölni egy koala mackó? Hát nem is tudom, de valószínűleg illegális. Ugye nem baj, ha kicsit süttetem magam? Egy egészen kicsit sem bánom. Kérdezhetek tőled valamit? Ma reggel pazar ajándékot adtam Bridgetnek, de fura hullámokat sugároz felém. Uramisten, Courtney, annyira lehangoló volt. Jöttem vissza a reggeli fogmosásból, és észrevettem, hogy valami dodorodik a takaróm alatt. Erre fölemeltem, és ott hevert. Ne! A saját kezemmel állítottam elő. Eszem megáll. Bizony! Egyre rosszabb lesz. Fogta magát, és a hátuljába a következőket véste. Remélem rám gondolsz, ahányszor zapkását kajolsz belőle. Nem jó? Figyelj már! Ez annyira rossz, hogy új szót kellene kitalálni a rosszra. Tudod, a randizás olyan állatszelidítés. Ha szeretnéd, hogy az állat odajöjjön, semmikor se szabad hirtelenkedni. Gyere, csöpi, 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 csöpi! Ha ráhajít a szegényre egy szív alakú kézigyártmányú agyagtálat, az állat sikítva elrohan! Szóval elszúrtam. Hát elszúrtad. Azt hiszem, sejtem, miért hagytasz el engem. Csak is Trent miatt, igaz? Figyelj, én jóban vagyok Trenttel. És határozottan érzem, hogy oltárira beléd van zúdva. Szólhatok pár szót az érdekedben, ha akarod. Franco, ez írtórendes tőled. Hát igen. Ha elintéznéd, hogy visszafelé egy hajóban legyünk, azzal leköteleznél. Érdekes, hogy épp ezt mondod, mivel most magam is pácban vagyok. Hogy érted ezt? Nos, tudod, fogadtam Owennel. Ha megszerzem a melltartód, a verseny végéig ő mossa az összes szennyesem. Jó. Túl nagy kérés. Értem. Hé, ez eddig gomolygott? Nem valószínű. Át kell levezni a kenukkal a tavon keresztül a Csonti szigetre. Oké, láttad azt a koponyát? Milyen baró sziget, mintha kísértetek lennének rajta. Na, essünk túl ezen.
Azt hiszem, láttam valamit. Óriás hódok! Ajajajaj! A Pleistocénkor utolsó maradványa. Az óriási hód egy napközben aktív rágcsáló, a Csonti-sziget ősi lakója. Ó ja, amúgy meg húsevő. Zsákutca! Hey, odébb állnak. Hozott valaki egy tartalék alsógatyát? Nem, ez komoly. Ajaj! Tudod, jönni ez az alsógatya! Valaki tegyen valamit! Ó, várj! Figyelj! Azt honnan szerezted? Össze akartam hozni egy romantikus pikniket. 2 napos kenyérrel? Csak szól már szét nekik! Bevált! Nyomás, a verseny még nem ért véget, még ott van a mágia! Melyik irányba kell menni? Balra. Nem lehet kérdés. Nem tudom. Szerintem inkább jobbra kéne tartani. Az a szélesebb ösvény. Na, mi van, Bambula? Ah, Már látom a másik csapatot. A jobboldali utat követik. Akkor menjünk balra! Skacok, nem akarok pánikot kelteni, de éppen süllyedek. Oké, honnan kéne tudnom, hogyan néz ki a folyós homok? Leginkább homokra hasonlít. Nem elképesztő, hogy belerohantak. Én raktam oda, de nem hittem, hogy valaki tényleg belesétál. Ez óriási. Trend beszorult. Jövök már, Trend! Ne tedd! Na! Engem is elkapott. Nem is sejtettem, hogy ez lehet. Segítség! Valaki, segítsetek! Na hát, köszi tesó. Életmentő lettél. Igazán? Igazi hős vagy? Honnan tanultad ezt a trükköt? Tudod, sokat járok moziba. Ez nagyon megható, Duma, de törődjünk a próbával is. Amikor úgy tűnt, a sügérek jobban állnak, katasztrófa történt. Aha, a lábam! Aha, végem van, végem van! Aha, ez annyira igazságtalan! Miért épp most kellett történnie? Miért? Jeff! Nélkülem kell folytatnotok. Mi egy embert sem hagyunk hátra, ha rajtam múlik. Nem tudtam, hogy tovább tudnék-e menni. Cikornyás szitu. már láttam, hogy a cápák szörpösöket falnak fel, de ez rettenetes volt. A manus meg csak zsápítozott. Megszakadt a szív. Nekik miért ment annyival gyorsabban? Senki sem mondta, hogy az öngyújtó tilos. Pont a sügéreknél. És ha bármit elhoztok a szigetről, elátkozottak lesztek örökkön örökké! Mit hagytam ki? Kenuka!
Kösz, hogy megmentettél, öreg. Csak vigyáztam egy bajtársamra. Belenyalsz? Nem, köszi. Trent, dubáljunk. Mint férfi a férfival. Rendben. Miről akarsz beszélni? Gwenről. Tudod, rá akartam szállni, de elhajtott többször is. A lényeg az, nincs belém zúgva, mert beléd van. Ha hazudsz, átrendezem az arcberendezésedet. Tudod, ugye? Töki haver, mi értelme lenne hazudni neked? Na jó. Akkor szerinted mit kellene tenni? Hát, elmondom, Trent. A következő a módszer. Hölgyeim, majdnem vége a tea délutánnak. Épp egy próbát igyekszünk teljesíteni. Bridget, te tanultál elsősegélynyújtást. Talán megvizsgálhatná Jeff sebét. Hát, ha üszkösödik. Vagy elrohad. Vagy kibicsaklik. Sokkal tartoztam Jeffnek. Segített átvészelni a víziszonyomat. Mikor láttam, hogy nem jön össze a csajával, segítettem a pasin. Nem hinném, hogy ez elég nagy lenne. Halljátok, ugye? Több fát kell hozni. Mozgás, rajta! És most hogy jutunk haza? Ez megoldja a gondot. Ez egy házi készítésű tűzgyújtószer, gyantából van és homokból. Álljatok hátrébb. Ez tutira fel fog lobbanni. Eldőlt a tűzgyújtásért vívott verseny. A pont a hörcsögöké. Hol tanultál ilyen agyafúr trükköket? Tudod, egy nyarat a cserkészekkel töltöttem. Bajba is kerültem, mert véletlenül felrobbantottam a konyhát. Azért van, hogy a suli igazgatója állandóan el akarja kapni a grabancomat. De engem totálisan hidegen hagy. Skacok! Mivel mindkettőtöket megrázott, hogy folyós homokba süllyedtetek, szét kéne válnotok. Inkább én megyek Bessel, meg Lindsayvel. És Gwen, evez vissza Trenttel. Benne vagyok. Mihez kezdjünk evező nélkül? Valaki úszik a csónak mögött és lögdösi előre. Egyszer megtettem ezt egy 20 méteres jachttal. Az egész legénység 8 napig taposott, hogy partot érjen. Bár 4-et közben cápák zabáltak fel, de persze engem nem. Állati ciki volt. Na jó, csákány! Ez beválhat? Egy erős ember kell, aki megoldja a problémákat. DJ, itt csak beléd szorult ennyi erő. Nem kérheted meg rá, hogy megcsinálja, mert nem tud úszni. Tudom, hogy jóban vagy vele, de minden hitünk DJ-be vetettük. Igaza van, ezek a véznakarok sose boldogulnának. Én vállalom. Csak hogy te nem úszhatsz egy ilyen sérüléssel, Jeffrey, értsd meg! Megcsinálom. Nekem kell. Minden rajta múlott. Úgy kellett úsznom, mint egy gyilkos sugérnek, és egy valaga se akadályozhatott meg. Ez egy igazán bátor ember. DJ! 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 A sügéreké a győzelem! Miattad veszítettük el, még megbánod. Jó, oké. Mázdid van, hogy a gyilkolási engedélyen pillanatnyilag érvényét veszítette. És most a mindig feszültséget kiváltó cukorceremónia. Aki meghallja a nevét, jöjjön ki a cukráért. Bess, Trent, Gwen, Cody, Owen, Heather, Leshavna. Egy utcsó májvacukor. Aki nem kapja meg a májvacukrát, kisétál a szégyenmólóra,
és tesz egy kis túrát a Balek hajóval. Vajon ki lesz az? Easy! Tudjuk, hogy oda megvan! Le fogjuk tartóztatni! Úgy érted, az a sok összehordott rizsa mind igaz? Nem, csak az igazgatós rész. Ciao! Engem soha nem kaptok el élve! Nos, ez eldönti a kérdést. Csók mindenkinek! Kapa! Az egy... melltartó? Az bizony. És tudod, hogy mit jelent ez? Mehetsz mosogatni, cimbora! Úgy érted, ez biztosan a... Az úriember nem csókol és nem mesél. Nincs ragasztód. Én nem vesztegetnék időt a javítására. De én talán igen.